Képzeljétek, beköszöntött a nagy fagy, akár 20 fok is lehet. És Zara úgy gondolta, hogy érdemes mielőbb felkészülni, és a takaró alá bemenekülni. Ezeket a vészjelzéseket már reggel 6 órakor leadta nekem, hangos nyafogással, visítással, nyalogatással jelezte, hogy hát itt be fog fagyni a valaga, és hogy a menedék helyre kell férkőznie. Úgyhogy biztonságban van, nem fog megfagyni ebbe a drámai 20 fokba, ami ma lesz, meg az eső nem fogja talán itt megtalálni. Úgyhogy igen, ezek a helyzetek. Rikó baba még alszik, Mius igazából már kirohant volna a világból, előbb hozta a játékát, már játszana, úgyhogy lassan életre kelünk. De a lényeg, hogy Zara baba biztonságban van, nem kell aggódnotok érte, úgy hullik a szőre, amúgy mintha muszáj lenne, majd szóval valamit kell csinálni. Úgyhogy minden szupi-szupi-szuper.